egyetemet végzett, tanult emberként újrakezdeni, megtanulni az eddig ismertnek vélt világot csak elégedetlenségből, csak valami új igazság reményében lehet. Ez a remény él most bennem is. A vándoriskola egyidős a 25 éves Kós Károly Egyesüléssel. Működése a középkori céhes rendszerek alapján szerveződött. Ahol az inas elszegődött mesteréhez, hogy kitanulja a mesterségét. A vándoriskolába évente meghirdetett pályázaton jelentkezhetnek az építész diplomával rendelkezők. A képzés 6 féléves, mely alatt a vándorok 6 különböző mesternél, cégnél dolgoznak. A mesternek a feladata, hogy munkát adjon, de ezt szeretném átkötni Plesz Antal mondására, hogy az építészet ott kezdődik, hogy emberépítés. Úgyhogy a mester feladata az emberépítés. A vándoriskolának 3 előzménye volt, a magánmesteriskola Makovec Imre lakásán, a Nomád Nemzedék nevű tokaji tábor és a visegrádi táborok Visegrádon. Tulajdonképpen ennek folytatása a vándoriskola, mely céljául a Kós Károly Egyesüléshez hasonlóan azt tűzte ki, hogy a szabad szellemi élet kibontakozásának intézményes keretet biztosítson. A vándoriskola hallgatói 2 heti rendszerességgel elméleti képzésen vesznek részt. E pénteki napokon az építészettörténet jelentős alkotóinak életművét ismerik meg egy-egy vándor interpretációjában, illetve a művészi és szellemi közélet jelentős szereplőit látják vendégül. A vándoriskola rendszeresen szervez táborokat, vagy részt vesz ilyeneken, ahol a kulcsfogalmak az építve alkotás és a közösségépítés. A vándorok az irodákban eltöltött idő alatt a tervezési munkán túl részt vesznek tárgyalásokon, hatósági egyeztetéseken, művezetéseken, valamint figyelemmel kísérik a cégek gazdasági felépítését. A tervezésnek valamely mester felügyelete mellett kell zajlania, és a vándorépítésznek a szerződéskötéstől a kivitelezésig végig kell kísérnie a teljes folyamatot. A 6 fél év alatt 6 különböző munkahelyen kell dolgozniuk, élniük és alkotni. Az alkotásuk összefügg avval a munkával, amely a 6. fél év végén diplomamunka formájában jelentkezik, és a mesterek tanácsa előtt kell megvédeni. A diplomamunka a vándor által tervezett és megépült vagy építés alatt álló épület. Az arra érdemesek elismerő oklevelet kapnak, amelyben a mesterek aláírásukkal elismerik a végzett vándor építészeti teljesítményét. A Kós Károly Egyesülés vándoriskolája hű maradt Makovec Imre gondolatához. Megőrizte szellemi fiatalságát, hogy főnix madárként újra és újra szülessen, és állandóan változó alakban és formában teljesítse feladatát. Fenntartsa és megújítsa az építészet embernyelvét, azt a világbeszédet, melyben az otthon otthont jelent, a szent tér szent teret, és az építészet az archék tektonikáját jelentse.